Odaadtam neki. Aha. Piros sarokban Sílei János. Kék sarokban Hegyi Barnabás. Föltagolják az elsőben. Ott van. Mozogják közből! Hajogatásból bal! Közből mozogják! Úgy! Oda fejre jut, igen! Bal egyenes! Csak fejre! Balra csak fejre! Balra! Fejre! Úgy! Balra! Kezdjük balra! Szép fel a fedezetét! Bal! Mozogják közből! Kintból! Hajogatásból! Úgy! Hajogatásból! Ott! Fölényre szép! Bal! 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 Úgy! Bal! Bal! Szép! Nem kell megérőködni! Bal megyek közből! Mozogják közből! Hajóbasszá! Vikingból azaz szép! 2 perc. Ez az, Jani! Az, Jani. Ne állj meg, Jani! Ne állj meg, Jani! Ne állj oda! Ez az! Balra vagy nyomjad, Jani! Bal utána jobban! Állj bele a jobban! Az. Bal jobb egyenes, Janika! Ez a! Bal után menjen a jobb! Menjen a jobbot is, Jani! Jaj! Nem, majdnem. Majdnem először én. Ott van. Felütés fejre, Jani! Már fölrepett. Gyerek, Jani, eddig te vagy a jó! Menjen a jobbos is a bal után! Menjen a jobbos! Ott a bal, ott a ő! Most a bal! Ballal! Fedezék fel a balkét! Onnan bal jobb! Nem szoktam hozzá visszajár! Tovább! Kinyökülök neki egyet mindjárt! Bal jobb, Janika, ez az! Bal jobban, nyomjad! Ne várd meg még egy! Ez az, Jani! Menjen a bal! Jó, gyere el onnan! Bal jobban, Jani! Még egyszer a bal jobban! Ez az! Mondtam, hogy bal jobb, mindig az menjen! A bal jobban, Jani! Ez az, a jobbos nyomjad, bal jobban! Úgy van, Jani! Idő van. Na, idő. Ez az, így gyorsan, Jani, így van! Ez az, mindig menjen a jobbos utána! Bal, jobb! Nem állok meg! Nyomjad, nyomjad! Ez az! Ez az! Még egyet! Azaz! Tovább! Ez az! Jobb kéz, fönt van a jobb kéz! Fönt a kéz! Balra mozogjál, Jani, mozogjál! Úgy van! Az. Ilyet szedjet és utána üssél! Szép! Azaz! Gyere, lépjél vissza! Lépjél vissza! Hoppa! Bal jobb, Jani! Bal jobb, Jani! Bal jobb! Előzd már meg, Jani! Ne állj még! Jó lesz, jó lesz.
Balra mozogjál, Janikő, balra mozogjál, balra! Fönn a kézeni, balra mozog! Jobban ügyed horgon! Ügyed jobb horgon! Lett volna ütvér, akkor már lelapítja a csávot. Itt a bal jobban, ez a! Itt azt a jobban savas ki! Balra mozogjál! Balra mozogjál! Ez az! De ne állj meg! Nem állj meg! Oldalra! Ne állj már meg! Fent! Bal jobbakra, gyorsan, Jani! Gyerünk, Jani! Fönn a kéz, Jani! Fönn a kéz! Zártan, Jani! Zártan! Mondom, hogy zártan, Geci! Az a szép! Úgy ez az! Tovább! És eljövök onnan, visszalépek! Szép! Az, jó! Úgy, friss vegyél, mozogjál! Ez az, mozogjál, Jani! Csak nincs elő. Ez az! Ez az! Ez az! Gyerünk, nézzé oda! Nézzé bele, lógok meg! Fejebb a két! Szép! Még között. Megint találja bele, gyerek! Szép a hajlás! Látod? És ezt egy erősebb csávot csinálni. Ez az, Jani! Se! Belütés, fejre! Forgass be! Gyere, kezdjél! Frisse, Jani, mozogjál! Mozogjál, ez az! Ügyél elő! Gyerünk elő! Megint! Alá! Ez az! Alá ügyél! Se! Nyomjál! Mondd, majd nyerti akkor! Ez Se! az! Üsse! Az! Szép forgass! Nyomjál, Jani! Forgass be! Az!